Mai videónkban annak járunk utána, hogy halálra lehet-e ítélni Európában Vlagyimir Putyint, és ha igen, akkor ki, hogyan és mikor teheti meg ezt. Itt vagyunk Budapesten, a Szabadság téren, a szovjet felszabadítási emlékműnél. Az előző videónkban annak jártunk utána, hogy egy burgenlandi falusi polgármester le tudja zárni a schengeni határt. Ma is nemzetközi jogi témával foglalkozunk. A kérdés az, hogy halálra lehet-e ítélni Európában Vlagyimir Putyint. És ha igen, akkor ki, milyen eljárásban, hol és mikor tudna eljárni. Absztrakt kérdésünk tehát, hogy a nemzetközi joggal ellentétesen háborút indító politikai vezetőket, katonai vezetőket hogyan lehet felelősségre vonni, és milyen büntetést szabnának ki velük szemben. Mivel ezzel kapcsolatban kicsit ellentmondásos volt a magyar állami kommunikáció, úgy döntöttünk, hogy a magyar államból is egy választ erőszakolunk ki, éppen ezért feljelentettük Vlagyimir Putyin orosz elnököt, Szergej Sojgu hadügyminisztert, Alexander Lukasenko belarusz elnököt és Szergej Lavrov orosz külügyminisztert tavaly Magyarországon. De alapvetően kik is a háborús bűnösök? Nagyon leegyszerűsítve az a szabály, és ez már a II. Világháború előtt óta is így van, hogy egész egyszerűen tilos támadó vagy hódító háborút indítani a szomszéd ország ellen. Aki ilyet mégis megtesz, az alapvetően belecsúszik a háborús bűnös kategóriába. Másik lehetőség az, hogy megszegi az ember a háború viselés általános szabályait, például mert civileket deportál, kiirtja a civileket, valakit rabszolgasorba taszít, ez szintén háborús bűnössé teszi az embert. Kik a legjobb példák erre? Alapvetően mindenki által ismert, hogy a II. Világháború után a Nürnbergi katonai törvényszék milyen náci háborús bűnösöket ítélt el. A közelmúltból egy jó példa erre a jugoszláv speciális büntető törvényszék, a boszniai szerb mészárlásokkal kapcsolatos bűncselekmények elítélésére, és egy jó kérdés, hogy Vlagyimir Putyin is belecsúszik ebbe a kategóriába. Igen, az orosz elnök is beleeshet ebbe a kategóriába. A kérdés az, hogy milyen fórum járnál az esetében, és hogy ez a fórum milyen büntetést szabna ki. Tehát az első lehetőség, hogy az adott regnáló elnökkel szemben a saját tagállama jár el. Erre azonban igen ritkán szokott sor kerülni, de előfordult már a történelemben. Például 2009-ben az ICC, tehát a Nemzetközi Büntetőbíróság elfogató parancsot adott ki a szudáni elnökkel szemben, Omar al-Bashirral szemben, csak úgy, mint Vlagyimir Putyinnal szemben, akit azonban a hatalma, illetve kormánya rendszere megdöntéséig nem sikerült elszámoltatni. 2019-ben azonban saját állama Szudán eljárt vele szemben. A második lehetőség, hogy egy ad hoc bíróságot hoznak létre, egy ideiglenesen működő bíróságot, csak úgy, mint a Nürnbergi katonai törvényszék, vagy az ex-jugoszláv tagállamok ügyében eljáró katonai törvényszék, vagy a ruandai törvényszék. Erre azonban az ENSZ-nek az intézkedésére lenne szükség, itt viszont Oroszország állandó tagja a Biztonsági Tanácsnak, és vétójoga van, tehát ez sem egy valószínű szenárió. A harmadik lehetőség pedig az lenne, hogy a kifejezetten erre a célra felállított nemzetközi bíróság, az ICC, tehát a Hágai Nemzetközi Büntetőbíróság járna el az elnökkel szemben. The ICC is doing its part of work. As a court of law, the judges issued arrest warrants. Their execution depends on international cooperation. Amint láttuk, ez a bíróság már úgy érzi, hogy neki valóban van joghatósága az ügyben, ugyanis ki is bocsátott egy elfogató parancsot Vlagyimir Putyin ellen. Ez pedig azt jelenti, hogy ha az orosz elnök Magyarországra jön, akkor a magyar hatóságoknak nem csak lehetőségük, de kötelességük is letartóztatni az orosz elnököt a nemzetközi jog alapján. Kérdés tehát az, hogy amennyiben elfogják az orosz elnököt, vele szemben milyen büntetést lehet kiszabni. A Nemzetközi Büntetőbíróság alapvetően csak határozott ideig tartó szabadságvesztést, legfeljebb életfogytig tartó börtönbüntetést tud kiszabni. Ugyanez vonatkozik az összes civilizált európai államra is, ugyanis ezek mindegyikében
tilos a halálbüntetés kiszabása vagy végrehajtása, még a háborús bűnösök esetében is. Ugyanez áll egyébként Ukrajnára is. Van viszont egy talán meglepő kivétel, ez pedig Minszk. Ugyanis Belarus nem írta alá halálbüntetés tilalmát célú egyezményeket, illetve a büntető törvénykönyve egyébként a tiltott háború indítás esetére továbbra is a halálbüntetést helyezi kilátásba a vádottakkal szemben. Ha tehát valamilyen oknál fogva Fehér Oroszországban indulna akár egy nemzeti, akár egy nemzetközi katonai speciális törvényszék előtt egy eljárás Vlagyimir Putyinnal szemben, ott igenis fennállna a gyakorlati lehetősége annak, hogy végső soron halálra ítéljék. Спасибо. С Богом.